kedves nézőink! Szabadtéri tárlatra hívjuk meg Önöket. Egy idős művész sajátos, öntörvényű világát ismerhetik meg. Rusztikus alkotásaival a humanista hagyományt, az élet és a művészet ökonomikus egységét, a nagy értékmérő, a tiszta forma, az abszolút eszme testesíti meg. Kedves mester! Közismert, hogy érdeklődését 2-3 ősi téma köti le. Megnevezni a legkedvesebbeket? Habci Vidor Morgó. Látjuk, hogy a mítikus motívumok párosulnak a formai egyöntetűséggel, a dinamikus ritmussal, az önálló létű szerves tömeg beépülésével a valóságos térbe. A művész szinte öntudatlanul formába önti korunk sztereotípiáját, az elidegenedést. Meg minden törpéhez 3 kg 500-as cementet és egy pár darab betonvasat. A vasbeton alkalmazásával éri el keresettség nélkül kompozícióinak zárt anyagszerűségét. A vidék csendje, az őt körülvevő odaadó figyelem kitűnő alkotói atmoszférát teremtenek. Kedves mester, melyik évszakot tartja a legtermékenyebbnek? A nyarat, télen szétfagy a beton. Művei szívéhez nőtek. Örömét szívesen osztja meg látogatóival, amikor is a formák szépségét szakavatottan illusztrálja. Bátran vállalja életművét. Célja, hogy művészete sok otthonba jusson el. Belső értékrendje magas. A törpék ára alacsony, kis törpe 40, nagy törpe 80 forint. Élményekbe gazdagon távozunk. A mesternek sikerekbe bővelkedő, fagymentes éjszakákat kívánunk.